Na szevasztok srácok! Ma megyünk Pestre anyámmal a Cesar Millannak a előadására. Este 8-kor lesz, és meglátjuk, hogy fog alakulni. Előtte még beugrunk moziba, de előtte menjünk kajálni. Knows how to read my mind. If I don't feed her right on time, boy, oh boy, she lets me know about it in all kinds of ways. And she loves chicken. It's not fried chicken, it's boiled chicken. I have become the butler to my dog. He has to have a piece of rotisserie chicken breast slice on top of his food. So then I have to get on the floor and I have to start feeding him piece by piece the food. He's very, very clingy. His name should be Velcro. He hangs on me as if he was in a baby born, and he hangs around my neck, and all I have to do is support him underneath here with my one hand. Everybody wants to have a fan, but this dog is like a major fan, okay? So after about 10 minutes, I'm sitting on the floor with wet dog food in my hand going, okay, what is wrong with this scenario? But Mr. Dudley is always very, very happy with it. She is spoiled, I know it, but I like her that way. I like spoiling my dog. And she loves to be spoiled. This is my little cuckolito right here. Yeah. Okay, 5 years old. What breed? És milyen fajta kutya? Kislány, lány. És mi a kutya fajtája? Nincsen, a Staffordshire Terrier jellegű. Right, all right. Yeah. Kind of Staffordshire Terrier. Right. So information, because most people when they do the greeting ritual, right, seeing a dog at a distance, what they see is the breed, color, they ask for the name, yeah. Az információkat gyűjtjük be általában, amikor egy ilyen távolságból meglátjuk a kutyát, akkor felmérjük, hogy milyen fajta, milyen színű, megkérdezzük a nevét esetleg. And most people when they see a dog and they like the dog, this is how they do the greeting. Legtöbben, amikor egy kutyával találkoznak szembe, és tetszik nekik a kutya, akkor valahogy így kezdik üdvözölni azt a kutyát. Right? That's the first time, when they meet the dog, the first time.
Legelőször, amikor találkoznak, egyből így kezd. Or they do this thing. Vagy így csinálnak. Budapest, remember, the nose of a dog can smell you from here to there. Kedves budapestiek, ne felejtsük el, a kutya orra még innen odáig is elszagol. So this is unnecessary. Nem kell így csinálni. You don't need to do this. Nem kell így. Especially the first time. Különösen az első találkozáskor nem. Okay? Very important to begin a ritual of meeting for the first time, to always set a calm ritual. Nagyon fontos, hogy az első találkozáskor egy olyan rítust, egy olyan üdvözlő rítust adjunk meg, ami egy nyugodtságot sugároz. Okay? So you have to breathe, relax. Lélegezzünk mélyeket. Think nothing. Just don't think anything. Ne gondoljunk semmire. Feel calm. Like, Férfiaknak könnyebb. Remember, no touch, no talk, no eye contact. Remember I always say, no touch, no talk, no eye contact. Especially the first time. Okay. Ne érintsük meg. So we come in here. Ne is legyen szemkontaktus. He's more interested on that. It's okay. There you go. So here. You let it smell. Megérezte az illatát. If I go, ha így reagálok, akkor az a reakció. she can't. She gets extremely excited. Nagyon izgalomba jön. And a lot of times, when the dog repeats this behavior, the dog gets so excited at the door, right? And the dog jumps on the people. A videón is láttuk, hogy sokszor ez rögtön az ajtóban megtörténik. Lépne be az ember, kutya meg ráugrik. Yeah. So let's change it again. Okay, we're going back. Akkor most még egyszer visszajövök. So now we're changing. Okay. Most már alakul, So változik. when you behave calm, they actually give you space. Amikor nyugodtak vagyunk, akkor teret kapunk. So then she learns that when they smell you, the mind goes into a calm state. És ezzel megtanulja azt, amikor érzi az illatunkat a kutya, akkor rögtön egy nyugalmi állapotba kerül. Yeah, because that's the first time you want to be remembered from the dog as a calm source. One day, she decided to go for a walk in the forest. She came upon a house and barked. When no one answered, she walked right in like it was her home. Goldie was very hungry from the long walk, so she ate 3 bowls of cookies that had been left on the table. She thought, these cookies must be just for me. After she finished eating, she felt a little tired, so she walked into the bedroom where she saw 3 beds. These beds must be made just for me, she thought. So Goldie lay down on the first bed. This bed is too hard. So she lay down on the second bed. This bed is too soft. So she tried the last and smallest bed. Oh, this bed is just right. But just as she settled down into the bed, it broke into pieces. Ne ugorj rá arra, aki belép az ajtón. An example of a boundary is, don't leave the front yard without supervision. Példa a határra, felügyelet nélkül nem hagyhatod el a ház előtti területet. An example of a limitation is, how long can the dog play with his toys? Without limits, you can develop obsessions.
Példa a korlátra, meddig játszhat a kutya a játékával. Korlátok nélkül megrögzötté válhatunk. Dogs need all three. How well you establish and follow them will determine your dog's behavior. A kutyának mindháromra szüksége van. Attól függ a viselkedése, hogy mennyire tudjuk ezeket megvalósítani, betartatni. Budapest, let me show you. Hadd mutassam meg. Help me welcome Chuck and Martin. Üdvözöljék sok szeretettel How are you? Marton, a How you vendégünk. doing? Hi, I'm fine. How are you? I'm Jól loving it. vagyok, hát te hogy vagy? I'm loving it. Ó, tetszik, nagyon tetszik. How old is your dog? He's a 10 months old. 10 months. Beagle. Milyen idős a kutyák? 10 Beagle. hónapos. Gray nose. 10 hónapos beagle. You don't have to do it. Nem csináljuk ezt. They have a good nose, the beagles, right? Beagle-nek jó óra van. All right. So he is a beagle, so he finds a lot of things. Tehát beagle sok mindenre rátalál otthon, ugye? Not because it's a beagle, but you know, when a dog doesn't have rules, they learn to believe that they have to pick up all the food from Budapest, all of it. Hogyha kutya elé, vagy kutya köré nem állítanak határokat, akkor valahogy azt hiszi a kutya, hogy a Budapesten található összes kaját valahogyan be kell szereznie. But you don't want your dog to pick up food from the floor. Tehát nem azt akarjuk, hogy a földről szedje össze a kaját, ugye? Okay. No, you stay right there. We're gonna put food in the floor so we can see how Martin communicates to his dog. Maradj csak ott egyelőre, kaját teszünk le a földre, és megnézzük, hogy Márton hogy kommunikál a kutyájával. Yeah. How do you normally do it? Most azt mutasd, hogy általában hogy történik ez. Nem mehetsz oda. Gyere. Nem a can't touch it. Can't touch this. So that's what you do? Így Yeah, szoktam. that's what usually happens. Yeah. Általában ez So történik. it's hard. It becomes really hard to walk with your dog. Tehát igazából nehéz ilyenkor sétálni vele? Yeah. So as you see, it's very important to establish rules, boundaries, and limitations. Tehát ahogy láthatják önök is, nagyon fontos, hogy a határokat, a korlátokat megszabjuk. All right, let's just help a little bit. Just change. Bring them over here. We're just going to change a little bit so you can help. Very excited, right? Nagyon izgalomban van, most próbálok rajta egy kicsit segíteni ezzel. Remember, you want to start being calm. Ne felejtsük el, azzal Before you szeretnénk teach kezdeni. something. You see, Mielőtt right? bármit tanítunk neki, legyünk nyugodtak. I'm gonna teach him not to touch the food. Most azt szeretném vele megtanítani, hogy ne is nyúljon hozzá a kajához. And now we go over here. We stay right there. So his mind has to learn not to be excited about the food. Tehát az elméjébe bele kell ivódnia annak, hogy ne hozza izgalomba az étel. He has to learn to move away. Meg kell tanulnia, hogy hogyan lépjen hátrébb az ételtől. Right? Remember, he was doing it with the leash, but that was actually making him more go towards the food. Ne felejtsük el, ahogy Márton mutatta, a pórázzal húzni tulajdonképpen csak annyit jelentett, hogy még inkább akart küzdeni az ételért. A kutya, mármint a kutya. Right? Right? He likes it. So as you can see, now that he's understanding that there's a rule not to touch the food, and then he doesn't focus on the food. Tehát most már a kutya tudja, érti azt, hogy az a szabály, hogy nem szabad az ételhez hozzáérni, és ezért nem is összpontosít nem az étel körül forog. Hold on, right here. One more time. So, Még egyszer.
he has to move. There you go. Then you go. Right there. That's it. He's right. There you go. He's learning. Tanul. If you pull him when he's moving, he's going to want more. But if you stop and then he moves, and then he learns not to touch it. Hogyha akkor húzzuk a pórázzal, amikor ő nagyon menne, akkor azáltal, hogy meghúzzuk a pórázt, még inkább menni akar a kutya. Viszont, hogyha várunk, megállunk, várunk, majd utána indulunk el, akkor a kutya ebből tanul. Pass me the leash? Yeah. No. You're going to do it with this. Up. Head up. Yeah. Fej föl. Sorry. It's okay. Head up. Right there. Head up. No. Fej föl. Yeah. Here. Saját One more fej. time. Yeah. So, if you go like this, Ha így megyünk vele, head up. nem. Emeljük fel. Yeah. I always say, I'm not a teacher of dogs, I'm a student of dogs. To be a teacher, you have to be very patient, and he's a very patient teacher with universal knowledge. He's the purest form of friendship. He can transform any human's life for good. With a dog, even if I'm blind, I can still see him. But even though he doesn't speak my language, he can still talk to my heart. When I look into a dog's eyes, I feel they tell me their secret. The beauty of life purpose if we let go of ego, selfishness, and envy. Dogs have always been in the most profound times of my life. I don't remember one day they haven't been there. I love simplicity. And without a dog, we'll lose the connection to simplicity. They will lead us to love every single moment, and that humans can't do. And that's the gift I want to give you, Budapest. The gift of simple. So just walking in, just a little. You know how they walk, right? The birds. Tudják, hogy sétálnak ezek a madarak. So all the animals in the room, all of them, okay, all of them, they just move out of the way. És a szobában minden egyes állat egyszerűen meghajlik előtte és arrébb lép. Remember the scene of Lion King? Na, szevasztok, srácok! Hát így lett vége. Igaz, nem sokat tudtam mutatni. Bocsi, a koncert. Előadásos minőségért. Anyám telefonjával lett fölvéve. Ilyen minőségben tudott megmaradni. De ez is több, mint a semmi. Amit el akartam az útról mondani, hogy nagyon hosszú nap volt. Voltunk moziban. Megnéztük ezt a magyar filmet, a Kincsemet. Akarok egy külön videót róla, de lesz... Tehát csak annyit akarok mondani, hogy az elmúlt pár év egyik legjobb filmje nálam. Nem vicc. Pedig azt mondja, magyar. Nem, kurva jó film. A másik pedig, hogy ez a Cesar Pali tényleg egy jó fejpali. Amennyibe került a jegy, annyit én nem adtam volna érte. Tehát így alakult. És egy jó kis nap volt. Sok vezetés, sok járkálás, sok mindennel. De hosszú volt kurvára, úgyhogy most már szeretném, hogy vége legyen. Úgyhogy én is köszönök. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, meg lájkol, meg stb. Úgyhogy, ja. Ja, és ezt a videó felvételt fejjel lefelé veszem úgy, hogyha meg tudtam oldani, hogyan tudom megfordítani fejjel lefelé a felvételt, akkor majd látjátok. Na jó, én Szilárd voltam. Szevasztok!